passing every red light. I know I'm in over my head, a rebel that I don't hide. Remember all the words that you said. Even if the love was hurting, I'll be yours, I'll be yours again. I can feel that fire's burning, give me more. So tell me, would you feel my... Sziasztok! Ezúttal Porto da Cruzból jelentkezem, ami egy igazi szörf paradicsom Madeirán. De nem csak azoknak érdemes ám ide ellátogatni, akik szeretnek szörfözni, vagy szeretnének szörfözni, hanem az olyan kicsit gyávábbaknak is, mint én, akik csak szeretik nézni őket. Én nagyon sokáig el tudok itt bámészkodni, várom velük együtt a hullámot, irigylem a bátorságukat, hogy kimerik próbálni. Én meg itt élek már 3 éve, és még mindig csak gondolkozom rajta. Viszont, ha itt jártok Madeirán, és imádtok szörfözni, vagy szeretnétek kipróbálni, és elég bátrak vagytok hozzá, akkor Porto da Cruz a ti helyetek, de mindenképpen gyertek el. Felszerelést nem kell hozni magatokkal, itt mindent tudtok bérelni a helyszínen. De azoknak is ajánlom, akik egyáltalán nem szeretnének szörfözni, tenni fogunk egy hatalmas sétát itt a part körül, egy parti sétányon, és meglátjátok, hogy mennyi gyönyörűség rejlik ebben a kisvárosban, úgyhogy mindenképpen ajánlom, hogy Porto da Cruz, hogyha belefér egy 1 hetes vagy 2 hetes programba, akkor gyertek el ide. Itt most épp oktatás folyik, mielőtt kimennek a vízre, előtte itt szárazföldön átbeszélik az alapvető tudnivalókat. Always next to you. And when you go to the wild side, you can even... So tell me, would you feel my love? Még egy érv, ami amellett szól, hogy látogassunk el Porto da Cruzba, ez a régi rumgyár, ami itt pont a szörfiskolával szemben található. Ide be lehet menni, szét lehet nézni, meg lehet kukkantani, hogy készül, hol készül a madeirai rum, ami a híres madeirai poncsa alapja. Én már többször jártam bent, most csak azért szerettem volna bemenni, hogy nektek csináljak pár felvételt, és hatalmas meglepetésemre éppen 2 olasz vendégzenész próbált. Ez először csak kellemes aláfestő zenéül szolgált, és hangulatot teremtett, majd ismerős dallamok kezdtek felcsendülni, amitől a szívem megállt először. Én imádtam világéletemben a Monti csárdást, és nem gondoltam volna soha, hogy egy kis szigeten, az Atlanti-óceán közepén, egy kisvárosban, egy rumgyárban fogok találkozni 2 olasz zenésszel, mandolinon és zongorán játsszák a Monti csárdást, épp akkor, amikor én ott vagyok, és videózok. Azért ilyenkor elgondolkozik az ember, hogy mennyi véletlennek kell egyszerre teljesülnie ahhoz, hogy ez megtörténhessen, de megtörtént. És most megmutatom nektek, hogy milyen örömet okozott nekem ez a 2 fiú. A szívem kicsordult, és a könnyem is. Vittorio Montiról annyit érdemes tudni, hogy olasz zeneszerző volt, sok híres műve nem maradt fent, a leghíresebb ez a Monti csárdás, amit eredetileg mandolinra, zongorára és hegedűre írt. Állítólag, amikor Párizsban karmesterként dolgozott, gyakran betért híres párizsi mulatókba, és szívesen hallgatta az ott zenélő magyar cigánybandákat. És ők ihlették a Monti csárdást, amit 1906-ban írt meg, és világhírű lett. Hallgassátok őket, én őszintén remélem, hogy nektek ugyanakkora örömet fog szerezni ez a 2 fiú, mint nekem.
Ugye milyen gyönyörű volt? Jó, meg is éheztünk, mert még nem reggeliztünk, korán reggel indultunk, kitettük a gyerekeket az iskolánál, és felautóztunk ide. Szerettünk volna elkapni a naplementét, mert ez valami csodálatos, ahogy a nap följön a hegy fölött, és a víz elkezd párologni. Olyan mesebeli hangulatot kölcsönöz az egésznek. Nagyon szeretünk itt reggelizni. Madeira, mint sok minden másban, ebben is elég retro. A tipikus reggelik közé tartozik a sonkássajtos meleg szendvics, a tostamista és a frissen facsart narancslé. Na meg az isteni finom kávéjuk. A galao a nagyobbik, az egy ilyen latte lényegében, úgy hívják galao, a kicsi pedig a garoto. Ez egy sima espresso, egy korty tejjel. Pontosan úgy, ahogy szeretjük, úgy, hogy mi imádjuk, hogy ennek itt külön nevet adtak. Viszont ez madeirai tájszólás, a garoto azt jelenti kisfiú. Lisszabonban már nem próbálkoznék ezzel, ott lehet, hogy hülyén néznének az emberre, hogyha kérne egy kisfiút. Ott valószínűleg működik az espresso macchiato, itt viszont ha espresso macchiatót kérsz, akkor kapsz egy nagy pohár kávét, aminek köze nincs ehhez. A reggeli után végig sétálunk itt ezen a sétányon, kívülről megkerüljük azt a nagy hegyet, amit ott láttok. Ez egy 10 perces kellemes séta, semmi emelkedő nincs benne, minden korosztálynak ajánlom, idősebbeknek vagy kisgyerekeseknek. Közben itt van ez a kis medence, ami nyáron működik, most már szezonon túl vagyunk, úgyhogy már le van zárva. Ez egy hal egyébként, egy halat formál felülről, majd meg fogom mutatni, megpróbálom megmutatni, hogy ez itt a szeme, és ott hátul a farkincája. Én fotózni járok ide, mert fotósként engem megihletnek az ilyen gyönyörű látképek, és bizonyos perspektívából a hegy visszatükröződik a medence vízén, és ez fantasztikus képeket eredményezhet. Fönt a sétányon van is kialakítva egy fotózkodós hely, ez egy ablak erre a gyönyörű kilátásra. Itt szépen le lehet ülni, és gyönyörű fotókat lehet csinálni a családdal, vagy a kedveseddel. Ez egyébként egy romantikus sétára is kiválóan alkalmas hely. Ott voltunk lent az előbb, a medencénél, ott csináltuk a fotókat, szemben a hegyek, ott a nap felkelte, ott tettünk lent abban a kis étteremben, ahol a piros napernyők vannak. És innen láthatjátok a halacskát, ez itt a feje, ott volt a szeme, és ez itt a farkincája. A végénél egyébként, ha odáig kisétáltok, hogyha nagyobbak a hullámok, akkor becsapkodnak a medencébe, ugyanúgy, mint a Doka Doka Vakaszos videómban, és ahogy ott is, itt is láthatjátok a sok rákot. Elképesztő, hogy itt ők együtt élnek az emberekkel, és kijönnek a partra. És ezen a kis sétányon tudjuk megkerülni a hegyet, és visszajutunk a szörfösökig, ahonnan indultunk. Hátulról egyébként egy 2 perces séta, innen előről egy 10 perces, viszont gyönyörű kilátással. És elérkezünk a legjobb részéhez ennek a sétánynak, hogyha a Szentlőric szigeteknél van a sárkánynak a farka, ahogy szokták mondani, akkor itt van a feje. Csak nem tüzet okád, hanem vizet. Ez egy nagyon érdekes természeti jelenség itt, amikor nagyobbak a hullámok, akkor a beszoruló levegő abból a kis sziklaszorosból ki okádja a vizet lényegében. Hatalmas vízcsóvákat okozva ezzel. Most nagyon kicsik a hullámok, sajnos nem tudom megmutatni, de amikor nagyobbak, akkor ott fönt nagyon kell figyelni, hogy mikor szaladunk át, mert mindenki csúromvizes lesz.
of your eyes. Even if the love was hurting, I'll be yours again. I can feel that fire's burning, give me more. So tell me, would you feel my love? 'Cause I can't ever get enough. So tell me, would you feel my love? Yeah, I can never leave 'cause I need it, that feeling. Let me feel your love. Let me feel your love. So tell me, would you feel my love? 'Cause I can't ever get enough. So tell me, would you feel my love? Yeah, I can never leave 'cause I need it, that feeling. Let me feel your love. És vissza is értünk a szörfösökhöz. Most már ide süt rájuk a nap, sokan bent vannak már a vízben, több csoport van, különböző színekkel, és várják a nagy hullámokat. Passing every red light, I know I'm in over my head, a rebel and I don't hide. Remember all the words that you said. Even if the love was hurting, I'll be yours again. I can feel that fire's burning, give me more. So tell me, would you feel my love? 'Cause I can't ever get enough. So tell me, would you feel my love? Yeah, I can never leave 'cause I need it, that feeling. Let me feel your love. You can make me let go, forget about the world for a while. You had me at hello, I'm drowning in the blue of your eyes. Even if the love was hurting, I'll be yours again. I can feel that fire's burning, give me more. So tell me, would you feel my love? 'Cause I can't ever get enough. So tell me, would you feel my love? Yeah, I can never leave 'cause I need it, that feeling.
Szóval, mint mondtam, itt azért elég sok időt el lehet bámészkodni, nézni a szörfösöket, én nagyon szeretem, ez megér egy kirándulás szerintem mindenképpen. Már csak azért is, mert hogyha már itt vagytok, akkor ennek a hatalmas hegynek, hogyha átautóztok a túloldalára, ami 5 perc, akkor ott találjátok azt az üvegplatformos kilátót, amit a Cabo Giraós videómban ajánlottam nektek, a Cabo Girao alternatívájaként, ha ott nem szeretnétek fizetni, vagy túl sok lenne a turista. Itt is szuper fotókat lehet csinálni, gyönyörű kilátás nyílik az óceánra, a hegyre, csak most itt a másik oldalán vagyunk. A videó leírásában meg fogom nektek adni a koordinátákat, hogy egészen pontosan hol járunk, és remélem, hogy eljöttök ide, és ugyanígy fog nektek tetszeni ez a csodálatos hely, ahogy nekem. Ha így van, írjátok meg kommentben, iratkozzatok fel, és tartsatok velem legközelebb is. Nézzétek, milyen gyönyörű. Kevés ettől romantikusabb és szebb helyet láttam életemben. Őszintén szólva, pedig már sok helyen megfordultam. Forget about the world for a while. You had me at hello. I'm drowning in the blue of your eyes.